Jó reggelt! Glasgow-ból, ahova már elrepültünk Bristolból egy órás úton, és várjuk a beszállást a világ egyetlen olyan helyére, ahol a homokon száll le még mindig a repülőgép. Megkezdtük a beszállást Barra szigetére, ahova ez a icipici repülőgép elvinni. És ez a piros-fehér-zöld fogadtatás van csak nekünk. Szörnyek. Tehát ez a nap is eljött, hogy ezzel a pici géppel repülünk a Barra szigetére. Tibor megütögeti. If you have a look in the seat pocket in front of you, you'll find a safety information card. On that card is information about the emergency exits, safety equipment on board, and how to use it all. Life jackets located under your seat. You should need to use them, remove from the packaging. Put them on over your head. Tie the white strap for any ways to the double up the side. Once you've vacated the aircraft, pull sharply on the red toggle. The life jacket will inflate. If you need to top it up, there's a red tube. There's also a light whistle for attracting attention. Just touch the button on the radio. Abszolút nem vagyok szexi. This is one of them. Csaj vezeti a gépet. Nagyon néz ki. A másik viszont itt a... No, you want to look ugly in case no one comes to you. You don't want to hurt after you. Hey, my tongue's in it, don't take off. A szelet nézve jó kis utunk lesz, de egy 36 mérföld per óra, amit mutat jelenleg a szigeten. Köszi EasyJet, hogy elhoztál, de most akkor kezdődhetnek az izgalmak. A Logan Airrel. Ugyanis a szigeten biciklit tudunk bérelni, nem autót, mert 7 hónappal előre kell, ha autót akar bérelni. Sőt, tovább megyek, le volt foglalva a gép, amikor kiderült az, hogy nincs hotel. Azért itt hatalmas
figyelemnek örvend a járat. Tele van emberrel. Megérkeztünk a Barra szigetek reptere, és ott a gyönyörű fehér homok, ahol landoltunk. Itt a bicikli. No, that's okay. Ó, itt a Well, bicikli. these two are for you. This is for Oh, somebody. perfect. This is an e-bike, that one. Oh, yes. Okay, so Még máskor autót szoktunk this kölcsönözni. one is slightly smaller than that one. Who is the smallest? Oh, me. That'd be you? Yes. So that's one. Megkaptuk a bicajt, és azonnal indulunk lerakni a táskát. Megérkeztünk a Barra Sands campsite-hoz. Ilyet béreltünk, majd rögtön kiderül, hogy melyik a miénk. Biztos hatalmas szél van, de ez a kempingnek a strandja. Itt fogunk majd fürdeni. Állítólag 2 perc múlva itt lesz valaki, aki megmutatja, hogy melyik a mi podunk. Nagyon riszki. Szerintem az az 1-es lesz a miénk. Indulunk a fővárosba, ami autóval 22 perc, 17 kilométer. Meglátjuk, hogy majd biciklivel mennyi idő alatt érünk oda. Tibor valamit szerel a biciklin. A hátam mögött lévő kis házikót béreltük. Hotel hiányában ilyen fapados helyen lakunk. Jó lesz. A Skót-Maldív szigetek. Amit nem tudunk elképzelni, az az, hogy miből élnek itt az emberek. Forgalom azért van. Rengetegszer félre kell állnunk. Megérkeztünk a fővárosba, bringák ott vannak. Ez egy kis tyúkol, és ami miatt itt most megálltunk, a Fish and Chips előtt, mivel éhen vagyunk halva, az egy gym, muszáj megnéznünk. Itt van, feltételeket nem tudjuk, Stevens Beach Gym. Szóval nem tudjuk, hogy mit kell ahhoz csinálni, hogy itt lehessen edzeni. Szerintem csak ingyenes. Igen. Nagyon jó. Nagyon-nagyon jó. A Tibor már is neki esett. Most keresünk egy fish and chipset. Azt nagyon éhes vagyok. Hát egyelőre nem találunk éttermet. Most egy helyit megkérdeztem, hova hajam. Azt mondta, hogy a hotelban nem tudunk enni, mert foglalni kell, nagyon-nagyon zsúfolt, tele van. Úgyhogy ott biztos nem eszünk. Az a helyzet állt elő, hogy nincs ahol étterem. Ami ki fog jutni, az már le van foglalva. Hotelba előre kell foglalni, tehát nem lehet csak úgy oda menni és enni. Egy fish and chipset nem tudok enni, pedig arra voltam felkészülve. Vagy akármilyen más halat. A Coopba kellett vennünk kaját, jelenleg chipset eszek. Szigeten vagyok. Vettünk egy táska kaját, és ez lesz a Tibor fish and chips-e. Megálltunk
Hebridákról. Túl vagyunk az első éjszakán, ami talán az egyik legkellemetlenebb volt az életünkben. Hideg volt, itt süvített a szél, mert ilyen kis házikóban lakunk. Ilyen jelenleg időjárás. Összeszedem a bátorságomat, és megyek megnézni a tengert, vagy óceánt. De egyelőre csak remegek itt bent. Megnézzük az óceánt. Itt van egy kis ültetvényes, de szegények nagyon meg vannak gyötörve. Skócia, Maldív szigete. A dűnéken megyünk le. Meghiúsult a bejutásunk, mert ez itt már azért szerintem ilyen bokáig érő víz lehet. Tibor beleállt, de hát nem tudom, hogy megpróbáljuk-e. Azért megyünk. Lehet, hogy át tudunk itt menni mi. Csak eddig ér. Hát, szuper. Reméljük kifele is ki fogunk tudni jönni. És elértünk az óceán széléhez. Itt egy picit hínáros a széle, de ott már gyönyörű. Most rohanunk vissza, nem hogy itt ellep minket a víz, mert nagyon-nagyon jön. Most ki kell találnunk, hogy és mikor fogunk megfürdeni, mert a repülésen kívül ez volt a másik cél. Lehet, hogy nem megyünk vissza, mert úgy látom, hogy kijött a víz. Így nem tudom, mi lesz. Mindegy, csak boka alá érjen, akkor a cipőnk jó lesz. Itt is egy olyan, mintha valamilyen állat lenne. Tudom, hogy hínár, de nagyon érdekes, és még sehol nem láttam ilyet. Már láttam, hogy Tibor ott tanácstalan, így lehet, hogy ott, ahol jöttünk, nem tudunk visszamenni. Így ki kell találni. De úgy látom, hogy megy rendületlenül. Értünk addig itt a szél. Lett nagy víz, úgyhogy itt percenként változik a vízállás, így akár életveszélyes is lehet. Ha a dűnéket szereti valaki, akkor az igazi paradicsom. Nézzük, hogy mit találtunk. Tibor előre ment, szokás szerint, ezt már nem is kell mondanom. Ott van, nyitja a kaput, és a Maldív szigetekre érkezünk. Hát ez erre szavakat nem találok. Vicajok már leparkoltak, és megyünk. A vízben nem látom még magam egyelőre, mert nagyon hideg van, de lehet, hogy ezért lesz a víz majd melegebb, vagy meleg érzetet adó, mert kint hideg van. Tibor nekiállt vetkőzni. Nagyon vicces. Itt fogunk megfagyni. Elindultam. Tibor már benne ugrál. Szerintem nagyon hideg lehet. Gyerünk! Menj meg már tózni! Tibor!
Tibor is visszamegy még egyszer. Megirigyelte tőlem. Jó. Azt mondja, hogy nem akar lemerülni, erre meg még úszik. Ó, tontoníroz már. Jó, gyere ki. Gyere ki, mert itt még kórház is. Mivel egyáltalán nincs hideg, miután kijöttünk, Tibor napozik. Igaz, hogy téli pulóvárban napozik, de Tibor szárítja a dörög között. Nagyon vicces, mindent kitalál. Egy kirándulás sem lehet teljes anélkül, hogy templomot ne nézzünk meg. Itt van egy ilyen Barra nevű templom. Kíváncsi leszek, hogy nyitva van-e. Nézzük, Tibor már is nyitja. Nyitva kell, hogy legyen. Azaz. Mehetünk. Nagyon. Szép. Halljátok a szelet? Itt a templom. Hát valószínűleg hullaház is. Itt is beírtuk a nevünket, hogy itt jártunk. Ebben a kis füzetkében sincs egy magyar név, végiglapoztam. Amerikaiak, ausztrálok, nyilván helyiek, egy német, francia és egy lengyelt láttam. Igen, valóban egy osztrák is volt. Ennyi. És a könyvecskét 2 éve kezdték el írni, 2024-ben, júniusban. Egy különlegesség a Barra-szigetről, hogy nincs mit enni, nincs hol enni. Elmentünk a fővárosba tegnap, és nem találtunk egy éttermet. Néhány kinyit este 6-kor foglalással. Vagy a Coop, ami elérhető, ahol bevásároltunk, de hát mindegy, ezt nem kommentálom. Tehát nincs semmi. Gondoltuk, hogy majd rendelünk kaját, rendelünk pizzát. A sziget egyetlen pizzériája csak hétvégén van nyitva, az is este, 5-től. De itt most az út mellett láttam egy olyat, hogy ilyen becsületkasszás doboz, és hogy elvileg vannak benne sütik, és tehát jégkrém meg süti volt a képen. Úgyhogy most megyünk és megnézzük. Ahogy előbb mondtam, az egyetlen egy pizzéria pénteken van nyitva. Nem sejtettem, hogy a becsület kasszás sütis és csak pénteken lesz nyitva. Most jelenleg üres, de így működik. Craft Kitchen, Honesty Box, és oda kell berakni. Ó, lehet még átutalni és PayPal-al is fizetni. Ez tovább megy a korábban látottól. Svájcban láttam először ilyet, ahol ugye be kellett rakni a pénzt, de hogy kártyával is lehessen fizetni, ez nagyon érdekes. Hát nem látjuk a tartalmát. Ahogy itt bicikliztünk, megakadt a szemem az íráson, majd ott a szaunán, és azonnal le is foglaltam 2 személynek. Jövünk mindjárt vissza szaunázni. Tibornak a hala itt van, mivel nem jutottunk a szigeten halhoz. Halászattal foglalkoznak nagy részt a turizmus mellett, és nem tudtunk egy sült halat enni sehol. De nem hogy sült halat, hanem semmit. Indulunk szaunázni, és azt figyeltem meg, az egyik képen feltűnt, hogy mennyire vörös az arcom. Hát
nem égtem le, hanem a szél kicsípte az egész, nem csak az arcomat, a lelkemet. Tehát itt a szauna. Ez a szauna. Hát most egy pillanatra, ameddig nem lesz párás. Igen, az a tervünk, hogy bemegyünk a vízbe. Ó, hát Tibor megy a tengerbe, mert nem megyünk a kádba. De majd lehet, hogy a következő kanyar a kádba lesz. Ott van a kis szaunánk. De meg se vár! Meg se vár! Hello, Tibor! Fotót, jó? Tibor is belehuppant. Nagyon jó. És ott az óceán. Háttérben. Elhagyjuk a kis fészkünket. Természetesen most van a legszebb idő. Felhívtam a tulajt, hogy indulunk, mi legyen a kulccsal. Azt mondta, csak hagyjam benne, hisz barrán vagyunk. Itt nem lopnak. Azért nem kaptunk a biciklihez még egy lakatot sem, semmit. Nincs rá szükség. Hát voltunk a fővárosban is, de hát az is csak egy icipici falu többihez képest. Visszahoztuk a biciklit, és ide kell berakni ebbe a tárolóba. És be kell csukni. Töltési lehetőség is. Igen. De akár a töltőt is szerintem, telefont is be lehet. A reptéren van egy kis bolt is, ahol lehet kapni kenyeret, salátát, üdítőt. Nem sikerült választanom, nagy nehezen, no thanks. Mert mire választottam, card please. Addigra az vagy nem volt, vagy volt benne valamilyen sonka, vagy bármi ilyesmi. Én nem vagyok nagyon boldog, de mindegy. Itt vagyunk a reptéren, várjuk a kis masinánk érkezését, és azt tapasztaljuk, hogy a helyiek, köztük munkások is, mindenki ide jár a reptérre enni, mert ahogy ugye korábban már mondtam, csak a fővárosban van étterem, azok is csak este nyitnak, foglalás szükséges, de azt mondták ott az indiainál, hogy csinálnak nekünk elvitelre. Tehát, hogy nem tudunk leülni, mert a székek, asztalok. Most azt hittem, hogy ide hozzák a kaját, de hát annyira nem gyorsak. Tehát ide jön mindenki enni, és már az autó nézi, hogy milyen a homoknak az állapota, és majd akkor kiderül, hogy tud leszállni a gép. Megérkezett a Tibornak a skót reggelje.
Ez az enyém, én maradok a normál kajánál. Ha valaki olyan szerencsés, hogy sikerül autót bérelnie, akkor itt fel tudja venni, és le is tudja adni a kulcsot, de ahhoz ugye 7-8 hónappal előre fel kell venni a kapcsolatot a céggel. Azt még életemben nem láttam olyat, hogy itt feladják a táskát, és már megy is be. Nem nézik, nem megy át semmi. A reptéren van egyébként csomagmegőrző is, és ott bement a táska, és nincs. Tehát, hogy nem nézik meg, biztonsági ellenőrzés nincs. El vagyok képezve. Valóban nincs nagy szkenner, utána is néztem. Buszos hangulata van az innen való repülésnek inkább. A táskákat ott hagytuk bent őrizetlenül. Igen, ott hagytuk bent a táskát, ott középen. Amiért máshol már nem tudom, mi történne. Jöttünk, megnézzük, hogy fog leszállni a gép. Mert ezt nem szabad elmulasztani, és be vagyunk csekkolva. Kinyomtatták a beszállókártyánkat, mert szkenner sincs itt. És már jön is a kis gép, értünk. A kis Twin Otter, amit a 60-as években fejlesztettek ki ilyen terepekre. Szigetek, dzsungelek, havas területek. Tehát ezeknek a specialistája. És így száll el. És ami a legizgalmasabb, az az, hogy 2 gép jár ide. Egy 12 éves, amivel érkeztünk, és ez a 46 éves. És én annyira nagyon szomorú voltam, mert úgy láttam, hogy mind a 2 járatunkat a fiatal fogja teljesíteni, holott én gyűjtöm, és imádok régi gépekkel repülni, leginkább leszállni. És még tegnap este is azt mutatta, hogy az új gép csinálja, és ma reggelre már ki volt cserélve. Igen. Nálad van a beszállókártya. A 46 éves gépbe, hogy odaférünk. Oh, sorry, thank you. Oh, this is this one. Are located at the back and 2 are located up here in row number 2. For your safety, just please ensure you keep your seatbelt fastened. Ha tetszett a videóm, akkor lájkolj, hype-olj, iratkozz fel, kapcsold be az értesítéseket, és akkor sosem fogsz lemaradni a tartalmaimról. Köszönöm!